Hubay Imre, a Jász-Nagykun Szolnok megyei közgyűlés elnöke Karcagon is tiszteletét tette, de online módon is köszöntötte a megemlékezőket. Tisztelt ünneplők! Tisztelt Jász-Nagykun Szolnok megyeiek! Szabad magyar sajtó munkatársai. Megtiszteltetés számomra, hogy nemzeti ünnepünk és a szabad magyar sajtó ünnepe alkalmából köszönthetem Önöket a Jász-Nagykun Szolnok megyei önkormányzat nevében. Március nem csak a tavasz, hanem a szabadság hónapja is. 173 évvel ezelőtt, 1848. március 15-én a magyar nép felkelt szabadságáért. Megmozdult az ország, és a magyar nép erősen hitt benne, hogy kezébe veheti saját sorsát, és elkezdheti az ország építését. Őszintén bízom abban, hogy március 15-én egyikünk sem gondol halott hősökre, és elavult üzenetekre, hiszen ennek a napnak a hősei örökké élnek. Azt szokták mondani, hogy aki fiatalon hal meg, örökké fiatal is marad. A márciusi ifjak, Petőfi, Vasvári és a többiek, a halott honvédek ezrei örökké fiatalok maradnak számunkra. Ahogyan a március elhozza a tavaszt, és a természet új életre kél, úgy támad fel annak idején magyarság. A holtnak hitt, legyőzött és reményét vesztett nép egy szempillantás alatt öntudatos nemzetté szerveződött, és megmutatta a világnak, hogy a kisebb lélekszám, a hátrányos helyzet mit sem számít, ha a függetlenség a tét. A magyarok szabadsága 48-ban, 56-ban és 89-ben gyökerezik. Ezt a szabadságot mindig nehéz volt kivívni, és még nehezebb volt megvédeni. A szabadságunk túl drága nekünk ahhoz, és túl sok vérbe, túl sok kettétört életbe került, hogy bárki elvehesse, vagy megkurtíthassa. Ezen a napon a szívünk fölé tűzött kokárdában ünnepeljük, szerte a Kárpát-medencében és a világon, mindazt a hitet, elszántságot, bátorságot, amivel a márciusi ifjak harcoltak a magyarok szabadságáért. És van még egy nagyon fontos, mélyreható üzenete a 173 évvel ezelőtti eseményeknek, amelyet tulajdonképpen most értünk meg igazán. Az elmúlt egy év történései, a világjárvány rákényszerített bennünket arra, hogy a szabadság fogalmát átértékeljük, és a szó valóságtartalmát mindennél jobban megbecsüljük. A koronavírus járvány feje tetejére állította a világot. Bezárt és lezárt bennünket. Kimondhatjuk, harcot indítottunk a szabadságunkért. A társas kapcsolataink teljesen átalakultak, az érintések szinte eltűntek az életünkből. Sokan küzdenek ma egzisztenciális problémákkal, sok tízezren pedig egészségügyekkel is. De ami a legtragikusabb, tízezrek veszítettek el életüket, szeretteiket, barátaikat, ismerőseiket, kollégáikat hazánkban. Olyan embereket, akik élhettek volna még. Talán soha nem lesz már olyan az élet, mint 2020 március előtt volt. De ahhoz, hogy újra visszatérhessünk a szabad, korlátozásoktól mentes életünkbe, most újra össze kell fognunk. Be kell tartanunk a jelenleg érvényben lévő szabályzásokat, és kérnünk kell a védőoltást. Kérem Önöket, hogy még egy kicsit tartsunk ki. Végezetül engedjék meg, hogy a szabad magyar sajtó napja alkalmából tisztelettel köszöntsem a Jász-Nagykun Szolnok megye sajtószervezeteinél dolgozó szakembereket. Köszönöm, hogy az év 365 napján végzik munkájukat a média komoly, kihívásokkal teli világában.
Büszke vagyok az itt dolgozó újságírókra, televíziós és rádiós műsorvezetőkre, hirdetésszervezőkre, műsorvezetőkre, operatőrökre, tördelőkre, grafikusokra, hirdetésszervezőkre, online szerkesztőkre és mindenkire, aki hozzátesz ahhoz, hogy ebben a megyében a hiteles és korrekt tájékoztatás hivatás legyen, és a mai napig mértékadó feladatot jelentsen. Tisztelt ünneplők! Kívánom, hogy a magyar nép emberi és szellemi örökségében mindig találja meg a békés, biztonságos jövő építéséhez szükséges utat, és azt tudatosan egymást erősítő apró kockákból építse fel. Olyanokból, amelyek nem szétválasztanak, hanem szorosan összekötnek, összetartanak bennünket. Köszönöm, hogy meghallgattak. Isten áldja Magyarországot, Isten áldja Jász-Nagykun-Szolnok megyét.